elnök úr, tisztelt ház! Engedjék meg, hogy először Suhajda Krisztián képviselőtársam szavaira reagáljak. Ő azt hiszem, hogy 4 és 4-5 perc közötti időtartalmig a magyar falunak az elmúlt 20 évben kialakult helyzetével foglalkozott. Én azt gondolom, hogy az előttünk fekvő törvénytervezet szellemisége, tartalmában éppen a magyar falu, a szőlő- és borvidékeken lévő települések megújítását próbálja előrevinni, és azok az állítások, amelyeket elmondott. Én tudom, hogy szeretném leszögezni, szőlőtermelő vagyok, bort is előállítok, hegyközségi tag is vagyok most már 17 éve, tehát nyomon követem az, ami az ágazatban történik az elmúlt években. Voltak ilyen állításai, hogy szembeállítja a szőlészt a borásszal. Ha jól elolvasta volna a törvényt pontosan és részletesen, akkor világosan kiolvashatta volna belőle, hogy a különböző döntéshozatali szinteken a szőlészek és a borászok egyensúlyban vannak, tehát nem lehet az egyik a másik rovására, nem hozhat döntéseket. Érdektelenség. Nem tudom, hogy hány hegyközségi közgyűlésen vett részt az elmúlt időszakban. Én voltam olyan hegyközségi közgyűlésen, ahol 647 hegyközségi tagból 8-an vettek részt. Pont azért vettek részt 8-an az elmúlt időszakban, mert maga a törvénynek, az 1995-ös törvénynek a szellemisége, ereje, amelyet ki kellett volna fejtenie, nem ért el a termelőket, nem ért el a gazdákat. Azért kellett megújítani, azért kellett az érdekeltséget belevinni, hogy akik szőlővel foglalkoznak, borral foglalkoznak, azoknak az érdekei a hegyközségek működésében megjelenjenek. És talán egy kérdést, fölmerült egy ilyen szőlőár kérdése. Azért tessék beszélni a szőlőtermelőkkel, bármelyik borvidéken az elmúlt 1-2 évben, hogy milyen szőlőárak alakultak ki a korábbi évekhez képest. Jelentős nagyságrendel növekedtek, amely azt gondolom, hogy a szőlőből élő emberek, a szőlőtermeléssel foglalkozó embereknek valahol az elmúlt 1-2 év visszaadta a hitét. És szerintem ebben még segíteni fog a hegyközségi törvénynek az elfogadása is. Én fontosnak tartom ezen kiigazítás révén, hogy ha visszatérek az előttünk fekvő törvénytervezethez, hogy a hegybírók fölötti munkáltatói jogkörök esetében ez egy praktikus változás történik. Világos, hogy a felmentése, kinevezése a Nemzeti Hegyközségi Tanács főtitkára gyakorolja, de viszont, hogyha el akar menni szabadságra, célszerű, hogyha a Borvidéki Hegyközségi Tanácsnak a titkárának adjuk át ezt a lehetőséget. Horváth képviselőtársam beszélt a járulékfizetés alapjának a kiszélesítéséről. Én még azt is fontosnak tartom, hogy a termőterület és a szőlő és a bor, ezeknek után fizetendő járulékok arányai is rögzítésre kerülnek, tehát nem lehet az egyik járulék típust a másik rovására megnövelni. Én tudok olyan hegyközséget, ahol mondjuk november táján elfogy a pénz, akkor hirtelen a hegyközség választmánya vagy közgyűlése fölemeli a járulékot azon egy borászati fölvásárló részére, akitől a hiányzó forrásokat be tudják szedni. Tehát ilyen anomáliák is el tudnak tűnni a hegyközségek működéséből. Ugyanúgy fontosnak tartom azt is, hogy nem csak a normál hegyközség esetében, a települési hegyközség esetében lesz az a kritérium, hanem a hegyközségi tanács esetében is, hogy fenntartási hozzájárulást nem fizető települési borvidéki hegyközség nem vehet részt a döntéshozatalban. Ez nem csak a hegyközség, hanem a borvidéki tanács esetében is kötelezővé, erejűvé válik. Én fontosnak tartom, hogy az elmúlt napokban, elmúlt hetekben, amikor a hegyközségi
tisztségviselőkkel, az ember tagokkal találkozott, akkor valóban egyik legnagyobb gondot az átmenet szabályozása, a jogászok erről beszélgettek, hogy a jelenlegi hegyközségi törvény és a új hegyközségi törvény között az átmenet hogyan, meddig kell tartani a közgyűléseket, hogyan kell megoldani. Én azt gondolom, hogy ez a törvény ezekre a kérdésekre, amelyek fölmerültek, világos és egyértelmű válaszokat ad. És ahogy kezdtem a hozzászólásomat, szeretném azt megerősíteni, hogy aki mostanság borvidékeken szőlősgazdák között jár, az elmúlt egy-két évben voltak olyan pozitív változások, amelyek egyértelműen a jövőbe vetett hitüket erősíti, de azt is el tudom mondani, és azt gondolom, hogy akik szőlővel foglalkoznak, megerősítenek abban, hogy nem a kivágással gondolkoznak, hanem a telepítésekkel. Az elmúlt időszakban soha nem volt annyi kiadott telepítési engedély, mint az elmúlt egy-két évben. A legnagyobb gondot az jelenti, hogy a telepítésekhez szükséges szőlőoltvány rendelkezésre áll-e az országban, vagy honnan lehet beszerezni. Én azt gondolom, hogy ez rendkívüli fontosságú, akik szőlővel foglalkoznak, azok hisznek abban, hogy amivel foglalkoznak, annak van jövője, és van perspektívája. Ezt gondolják az országban szerintem nagyon sokan, de nálunk is oda-haza a mátrai borvidék településein. És azt gondolom, hogy fontos, itt van körünkben államtitkár úr, a múltkori hegyközségi törvény vitájában is elmondtam, azt kérem a minisztériumtól, hogy a bürokráciát, ameddig csak lehet, észszerű mértékben csökkentse, hiszen ez a másik olyan terület, amellyel bár sok előrelépés történt az elmúlt egy-két évben, de még további bürokrácia csökkentések szükségesek, hogy a termelők munkája, a termelők mindennapjai még egyszerűbbé tudjanak válni. Én azt gondolom, hogy az előttünk fekvő törvénytervezet összességében ezekkel az apróbb kiigazításokkal, pontosításokkal világosan rögzíti a hegyközségi törvény átalakításának, a hegyközségek megújításának a irányát. Ezekkel a pontosításokkal azt gondolom azokra a kérdésekre, amelyek az elmúlt hetekben a hegyközségi fórumokon, a szakmában való találkozás során felmerültek, világos és egyértelmű kérdések születtek. Én arra kérem képviselőtársaimat, hogy támogassák szavazataikkal a törvény elfogadását, hogy ezek a módosítások minél hamarabb a termelők, a hegyközségek életének gördülékenyebbé tétele érdekében megvalósuljanak. Köszönöm a figyelmüket. Köszönöm szépen.